Szenzációs a kiadás! Szenzációs a kiadás! Óriási tüntetések az egyetemen a numerus clausus miatt! Utolsó üzenet a magyar ifjúságnak! Szenzációs kiadás! Rezső úr! Rezső úr! Benne van az osztálysorsjáték húzásának teljes eredménye! Rezső úr! A nyer, kapok egy fröccsöt. Jó. Szenzációs kiadás, szenzációs a kiadás, szenzációs a kiadás. Budán, ugye csókot is adám, hogyha csendes a tavám. Lola! Otthon van? Micsoda? Micsoda? Férjed! Budán, megtalálom a párom. Palászolgál, David úr! Sürgében, Hetlinger! Sürgében, édesfiam! Magyar hazának kemény testű, szilárd lelkű és acélos jellemű fiatalokra van szüksége. Sürgében, Hetlinger! Nyomd ki a fülemet! Igazgató úr, ha meg tetszik engedni, ott B van és nem H. B. Persze, persze, persze. Tehát, kollega urak, Epaminondas adeo fuit, és nem erat, veritatis diligens, és nem diligentis. Ne jó, akkor éreztől 3-as ez, fiacskám, majd megtanulod a mórest.
Skandalum, kérem! Kegyelmi elé állítom! Hogy fordulhat elő, hogy az iskola szertárában tűz üssön ki? Ezért maga a felelős! De igazgató úr, kérem, én lent voltam a portán. Az a baj! Miért nem volt itt? Igazgató úr! Van a másodosztályú szolga, kérem. Egy másodosztályú szolgának az a kötelessége, hogy... Igazgató úr, kérem! Kidulladt a szertár! Mi a véleménye? Hogy álljak oda a nagyméltóságú gróf Babelsberg Bruno Simelli, hogy bennégett a szertárba a kitömött páva? A páva, kérem, amit a múlt héten adományozott az iskolánkba. Hát azt hiszi elég, ha azt mondom, hogy az iskolának van egy hülye másodosztályú szolgája? Kevés a nemzeti öntudat. A jövő generációt már másképp neveljük. Azt kérem, a nemzeti öntudat kérem. Mi csinálunk a szerencsétlen? Csukja be mögön! Szépen! Vigyázz! Vigyázz! Következő az udvaron! Utána! Ajtót becsukni! A tűz átterjedhet! Becsukni! Nyúl kolléga? Hol van Nyúl kolléga? Igazgató, páva. Azt mondják, bement a lángok közé, megmentette. Én láttam, épp nem voltam a portán. Becsület szavamra, én még ilyen bátorembert nem láttam a moziban sem. Az életét kockáztatta, képzeljék el, nagyszerű! Ja, vill vara själsvärdinnan än en bläckning. Vielleicht en Simon Laudis oder was war die dort? Barátaim, magyar hazafia, a mi hazaszeretetünk veszt a lángja. Tiszta erkölcsünk ősi patinája. A bennünk égő, oldhatatlan nemzeti érzés. A faj tisztasága és a lelkekbe lángoló keresztény erkölcsiség. Ezek azok, melyekre ifjúságunk jövőjének szilárdan épülnie kell. Prézisa direkta, egy nagyszerű ember. Hallom, hogy magát is ő mentette ki, élete kockázásával. Bitte, Herr Professor, saftfültek a Stollegzucker. Bocsánat, de most látom, csak 4 darabot kérek. Aber was, ez is egal. Na, tessék csak eltenni, Jó, na majd tényleg. hozzáírunk a többihoz. Ja. Köszönöm szépen, Fogelmeier úr, viszontlátásra. Jó, bocsánat. Jó, na. Üdvözlésem a családnak! Mi ez a komédia? Kati! Már megint azt a dekobrát olvasod? Ha még egyszer meglátom, hát vegyél tőle, Rezső! Anyu, igazán, nem magam, Rezső. Ha még egyszer észreveszem, hát tudom, Istenem megemlegetett, hogy... Uramisten, Béla, Béluska. Megeszik-e? Csak a ruha. Tudod,
tűz volt az iskolában. És hát a páva... Tűz volt az iskolában? Mutasd magad. Ugyan. Hallottad, tűz volt az iskolában. Szervusz, apu! Szervusztok, szervusztok. Mit hoztál? Majd vacsora után. Hát a ruha az kész. Most aztán hordhatod az ünneplőt. Jaj, te. Ez mi? Válasz a filológiai közlönytől a Hannibál ügyében. Nekik sem kell? Ne. Na, gyere, vessük le ezt a göncöt. Fáj. Add vissza a könyvemet, Rezső. Lehet, Katóka? Kedves mama, nem engedj. Álszent alak vagy. Azt hiszed, nem tudom, miért mosakodsz annyira? Ma este hozzád egy nő jön, ne! Na de Katóka. És ezt a rendkívüli jellemű embert Epaminondásznak hívták. Jól jegyezzétek meg ezt a nevet. Epaminondász. Önzetlen volt, becsületes, és halált megvetően bátor. És amikor meghalt, még az ellenségei is följegyezték róla, Epaminondász olyan volt, aki annyira szerette az igazságot, hogy még tréfából sem hazudott. A régi görögök tudták, hogy az őszinteség a legnagyobb dolog a világon. Na, most pedig lássuk a holnapi feladatot. Jézusom az ég, bújtó. Szólni kellene. Tanár úr! Szóval nyissátok föl a 78. oldalát. Az igazgató úr azonnal kéreti a tanári szobába. Most? Rögtön? Igenis, tanár. Míg visszajövök, skandáljátok a Dédalus és Ikaruszt. Az eset úgy szólván példátlan intézetünk történetében. 10 perce kaptam telefonértesítést Gruber kollégáról. Gruber kollégát ma reggel ideggyógyintézetbe szállították. Ajj. Megőrült? Hogyan történt? Nagyon súlyos tünetek. A ruháit, beleértve a legalsóbb fehér neműjét is, hajnali 5-kor kidobta az ablakon azzal, hogy meg vannak mérgezve. Ajj. Ne állj, Wilson Schwarz kollega. Egy mód van rá, igen? Kérem. Urai, Ebből is politikát csinál. ez a sajnálatos esemény fokozott helytállásra kötelez valamennyiünket. Gedeon tanár úrral majd beosztjuk, kivigye Gruber kollega osztályát érettségire. De hát a legsúlyosabb probléma a tanulmány, amelyet hát szerencsétlenül járt kollégánk az évvégi értesítőbe írt volna. És ez nem tűr halasztást. A tanulmánynak legkésőbb holnap reggel nyomdában kell lennie. Hát talán megírta mielőtt. Sajnos nem írta meg. Mindössze a cím volt egy papírra írva az asztalon.
középkori virágénekek, mint a Töhötön mozgalom előhírnökei. Lehet, hogy ebbe őrült bele. Kérem, urai! Kivállalkozik a tanulmány megírására. Szükség esetén változtathatunk a témán. Hát talán Nyúl kollégának az a bizonyos értekezése Hannibalról. A Hannibal! Béla! Vállalom! Boldog a igazgató uram. Nézzek meg, fiam, hogy állunk a táblán. 29-el tetszik vezetni. Ember legyen, aki ezt behozza. Maga miért nem vágatja pubisra a frizuráját, lovaasszony? Azt mondják, rövid hajba van a szexepil. Ó, tisztelendő úr! Az uram nem akarja. Azt mondja, nem tisztességes asszonynak való. 2 jeges, 2 gurkipli, egy fekete. Már papnak is kelletted magad? Szétverem a pofát. Van szerencsé, uraim! Giovinezza, primavera di bellezza. Diaz! Ön meggyalázza a Marciasu római égzengését? Ez a dal Mussolini himnusza. Rómában. Nálunk tarka lepkém. Nagy szellemek találkoznak. Ezek a zsidók. Csókolom a kis kezét, hova? Ezt magának hoztam. Ramon Novaro a címlap. Oké. Jaj, a Ben Hurban. Tudod, hogy hasonlítasz hozzá? Vendég a második ablaknál a Józsi mosogat. Talásszuk el, monsieur. Na, ez egy szép napsíber, látod? Szabad telefonálni? Tessék, parancsolja. Két dupla fagylalt Lafferlival. Halló, bocsánat! Halló? Halló? Kérem József 94-270-et. Holnap este ráérek, gyere el még zárás előtt. És az öreg fiú? Lehet, hogy elmegy kártyázni, vagy megölöm addig. És Ramon Navarro. Halló? Ébredő alsóval? Igen, én vagyok. Egyelőre semmi. Nem, az iskola üres. Az igazgató valami Offenthaler, vagy mi a csuda, nincsen otthon. Mit tudom én? Nőnél van. Nem! Senki nem tudja pontosan. Ja? Nem értem. Nem értem, várj. Annyit már tudok, hogy a Mókus utcában. Légy nyugodt, előkaparom. Igen. Tartsatok fent 2 hasávat, ha tudok valami újat, telefonálok. Jó. Köszönöm. Bocsánatot kérem. Dr. Offenthaler Alajos gimnázium igazgató. Micsoda szerencse! Örvendek, délteki hírlapíró. Szervusz, kérem. Szervusz. Bocsáss meg, kedves bátyám, ugye nálad tanít Nyúl Béla? Igen, kérem. Igen.
interjút szeretnék vele csinálni. Mint bizonyára értesültetek a mai lapokból, Murai képviselő úr mai interpellációjában foglalkozott vele Hannibal értekezésével kapcsolatban. Ne tessék mondani. De. Az ilyen nagy feltűnést keltett? Rendkívüli. Merem állítani, hogy rendkívüli feltűnést keltett. Kedves bátyám, meg tudnád nekem mondani Nyúl Béla pontos címét? Hogyne. Mókus utca 27. 27, köszönöm. Szervusz. Szervusz, kérlek. Viszontlátásra. Na, itt van mi. Tessék. Ezután Murai Árpád, zárójel Töhötöm emelkedett szólásra. Lapzártakor még beszél. Rendkívül érdekes interpellációját holnap reggeli számunkban közöljük. Urai, olvasta valaki önök közül ezt az értekezést? Három egybevágó az újkori klasszika filológiában teljesen új adat alapján. Szinte kétségtelennek látszik, hogy Hannibal nem úgy halt meg, ahogy a történelemtudomány eddig tudta, azaz, hogy megmérgezte magát, hanem egy kartágói forradalomnak esett áldozatul. Mi a fene? Ez tisztázandó. Nacionalista vagy internacionalista forradalom? Ez egy jó forradalom. Különben is ókori forradalom. Minden esetre egy töhötömista képviselőnek jó, akkor magának is jó, nem? Bocsássanak meg, messziő. Nem mondta meg a feleségem, hogy hová ment. Nem, monsieur. Elment? El. Szóval forradalomnak esett áldozatul, mikor az arisztokraták kérelmére új alapokra akarta helyezni az adórendszer. Klasszikus felfedezés. Monumentális. Zseniális. Zseniális. Uraim! Nagy nap ez a mai. Szeretett kollégánk Nyúl Béla, klasszika filológia, kitűnő tudorap, bevonult a történelem. Ilyen. Nagyon örültem. Szerkesztő úr. Igazán nagyon boldog vagyok. Ugye? Tehát a holnap reggeli lapban. Igen. Erre? Nem erre tessék, lekísérem. Köszönöm. És maguk gyerekkorukban jó barátságban voltak Murai ő méltóságában? Hát tetszik tudni, kérem szépen, együtt jártuk ki a gimnáziumot. Volt idő, amikor egy padban ültünk. És hát ahogy ez már nem is szokott, ugye együtt kamiskoltunk. Olyan gyermekkori barátság volt, aminek persze nem volt folytatása, hát talán majd most. Igen. Na, hát akkor viszontlát. Ajánlom magamat. Tehát holnap reggel. Igen, holnap reggel. Gébics úr! Gébics úr! Tanár úr, egészen megijeszte. Csókolom a kezét. Jó estét.
Egy kis karmonádliért jöttem Gébics úrhoz. Sajnos nincs itthon. Lehetetlen. Na látja? Ká-ká. Tanár úr, jó estét! Gratulálok! Köszönöm. Megengedő, hogy holnap a lapok számára egy fényképet csináljak önről családja körében. Szívesen, Bradács úr. Nagyon köszönöm. Még egyszer gratulálok. Kellemes pihenés. Köszönöm. Viszont. Jó estét, tanár úr. Jó estét. Ezt a von Grubauer úr küldi. Fiacskám, ez tévedés, én nem rendeltem semmit. Tudom én azt, azért csak tessék átvenni. Jó estét. Ki az? Ezer bocsánat, Schwarz Benjamin méltóságos asszonyom. Ne haragudjon, nyissa ki, életbevágó ügy. Hát mit akar? Szivarra lenne szükségem, a lehető legfinomabbra. Tisztára meg bolondultak máma? Az előbb az igazgatója, most meg maga? Offenthaler is? Milyen szivart akar? Drágábbat, mint amit az Offenthaler vett. Tudod, Béruskám, a fiamat nem akarják fölvenni az egyetemre. A numerus clausus miatt. Csodálatos illata van, Bénikém. Micsoda illat. De így áll még, Bénikém. Köszönöm, Béruskám. Szólhatnál egy-két jó szót a barátodnak. Barátomnak. Hát a morai méltóságosnak. Egy olyan tichtig gyerek az a fiú. Egy számoló zseni. Az fejében szoroz 5 jegyű számokat. Egészségedre. Ki volt az? A Schwarz Béni szivart hozott. Látod, Erzsike, az emberek mégiscsak jók. Én mindig mondtam. Vége a legmáros kenyérebédeknek, Erzsike. Azt hiszem, 2 héten belül tele lesz a nevemmel az itthoni sajtó. Hát, hogyha ugrasz egy fizetési osztályt. Az a legkevesebb. Talán a kormány ki fog küldeni Kartágóba, Rómába, hogy tanulmányozzam a történelmi helyszínt. Az lesz a mulatságos. A Babelsberg Bruno fűtőfádról kérdezgetni fogja. Kicsoda ez az ember? Hogy nem szóltatok erről eddig nekem? Hiszen Nyúl Béla az akadémiára való. Az akadémiára.
bocsánat. Boldogok leszünk, túl az óperettán, csókra. Tovább, tovább, Isten veletek cimborát, tovább, tovább. Nyúltanár úr! Nyúltanár úr! Hannibál vagyok. A maga szeretett Hannibálja. Hannibál. Jó estét, Hannibál úr. Jó estét. Ez aztán a meglepetés. Tessék. Foglaljon meg. Kedves itt magánál. Kicsit talán lakályosabb, mint ahogy a mi iskolamestereink laktak. Igaz, hogy azok többnyire rabszolgák voltak. Nagyon kapóra jöttem, hogy meglátogatott. Őszintén szólva nem is számítottam rá. Sajnos halkan kell beszélnünk, nehogy fölébredjenek a gyerekek. Mondja, felelne egy kérdésemre? A legnagyobb örömmel. Kínos kérdés. Lehet, hogy nem szívesen emlékszik vissza rá. Fájdalmas emlékeket kavarhat fel, de nekem fontos. Hogyan halt meg ön tulajdonképpen? Oh. Csak ugyan meglepő kérné. Hogy is haltam meg? Várjon csak, tanár úr. Várjon csak. Hogy is volt? Hannibál úr! Hannibál úr! Hova lett? Hadvezér úr! Bocsásson meg, ez mindig kínos helyzetben. Miért kifejezetten nem erre koncentrálok, mindig láthatatlan leszek. Szóval, hogy is volt? Ennyi. Milyen különös. Nem emlékszem. Nem emlékszem. Persze nagyon fontos volna magának. Meglehetősen. Én tudnélik különféle írásos emlékek alapján, ne haragudjon, újszerűen értelmezem az ön halálát. Én kérem, szembeszálltam a világtörténelemmel, amit a kultuszminiszter úr ő méltósága a középiskolák 4. osztálya számára engedélyezett. És tessék elhinni, ez nálunk van olyan merész vállalkozás, mint 200 elefánttal átkelni az Alpeseken. Szóval fél. Nem. Csak szeretnék biztos lenni a dolgomban. Ajjajjaj, ne is beszéljen róla. Ez a legrosszabb fajtája a félelemnek. Ismerem a magam praxisából. Persze legyünk őszinték, szerencse dolga. Nekem például, mondja, nem kínálna meg egy szivarral? Bocsásson meg, milyen neveletlen vagyok. Parancsoljon. Szeretem ezt a márkát. Hiába az igazi szivar Angliába kapható. Maga nem jut el? Köszönöm már, égek.
Egyszer már majdnem felgyújtottam a takarót. De nem is mondtam, hogy miért jöttem tulajdonképpen. Egy dalocska jár a fejembe mostanában, és nem tudom a folytatását. Segítsen ki, legyen szíves. Hogy is van? Isten veletek, cimborák, tovább, tovább. Nos? Ezút hazámba visszavisz, filiszter leszek magam is. Ez az! Tehát még egyszer. Ezút hazámba visszavisz, filiszter leszek magam is. Tovább, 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 fel a búcsúcsokra, Jó reggelt, Hofmeier úr. Good morning. Ja, professzor, én reggel átnéztem a számadásokat. A Niere Rechnung, Herr Professzor, nagyon sok a tartozás. Bizomára megérti, amíg azt nem tetszik kiegyenlíteni, én további hitel nem folyósíthatok. Ihr habt die Ehre. De Vogelmeier úr. Kéma. Egy tiszti asszony, egy lovat Palovecki özvegye észreveszi az ilyesmit, édesem. Én mindig tudtam, hogy gyanús. Micsoda egy kis alamuszi alak. Csokolom a kezét, méltóságos asszonyom. Viszontlátásra, Agáta drágám. Tá szívem. Tessék, tanár úr. Köszönöm. Ma nincs szükségem szivarra. Megjött már az ébredő hasonlat. Tessék, itt van. Köszönöm szépen. Csókolom a kezét. Súlyosbítja, hogy nevezett Nyúl Béla, kihasználva nagymúltú iskolánk egy sajnálatos baleset miatti kiszolgáltatott helyzetét, fondorlatos módon becsempészte az értesítőbe forradalmi eszmékkel rothasztó gondolatait. Hát, ez nem igaz, kérem szépen. Igazgató úr, ön tudja legjobban, hogy... Ígérem magamnak, hogy meghazudtoljon. Hát, kolléga urak, szóljanak.
Hiszen itt voltak maguk is. Elnézést kérek, de ami azt illeti, a dolog csak ugyan nem így történt. A tárgyra, uraim! Mindössze 10 percen van, indul a vonatom a Páciába. Milyen kapcsolatai vannak Oroszországgal? Semmiféle kapcsolatom. Tudni szeretném, honnan szerezte az állításait alátámasztó adatokat. Én orosz fogságban voltam, kérem, és egy kijevi kolostor padlásán régi római pergamenteket találtam. Valószínűleg az alexandriai könyvtár. Ez elég. Elismeri a kapcsolatot. Nem ismerem el! Az nekünk édes mindegy, kollega úr! Ön Kartágon Róma fölötti fölényének bizonyításával a séni világuralmat propagálja. Ez a keresztény nemzeti géniusnak az istentagadás és rideg nemzetköziség untok sarával való beszennyezése. Mert, mint ma reggel megtudtam, a púnok a sémiták népcsaládjához tartoztak. Úgy van. Nem véletlen, hogy a tűzeset alkalmával épp a neandertáli majomember koponyáját mentette ki. Ez ékes bizonyítéka annak, hogy ön megrögzött materialista és darwinista. Igaz, tisztelendő uram? Hát, a jelek szerint. Engedelmet kérek, méltóságos uram, de én úgy gondolnám... Kedves kollégám, ön még túl fiatal ahhoz, hogy a kormányzattal szemben önállóan gondolkozzék. Felteszem a kérdést. Hajlandó-e tanár úr az értekezésében foglalt állításait visszavonni? Nem. Vondd vissza, Béla. Tévedni emberi dolog. Vonja vissza, kollega úr. Akkor nem lesz semmi baj. Nem vonhatom vissza. Amit itt mondanak, ez mind csak belemagyarázás. Én egy szót sem írtam politikáról, én Hannibal haláláról írtam, és már semmiről. És ha igazam van, ez az újkori klasszika filológia egyik legnagyobb felfedezése. Ezt én nem vonhatom vissza, csak a tudományosan megcáfolják. Ön ellen kultuszkormányzatunk a mai napon fegyelmi vizsgálatot indít. A vizsgálat tartalmára tanári állásától felfüggesztem. A Nagybátony új lakinál, vagy a Titán építőiparinál találod meg, de inkább a Titánnál, annak az elnökigazgatója. Csak azt tudnám, hogy került hozzá az értesítő. Vigyázz, hogy mit mondasz neki, Béla, és ne kiabálj bele. Megígéred. Hiába is legalább a szerelmesen Rudolf Valentino. Vedd tudomásul, hogy gyűlölöm őt, add vissza! Hazug szerelmes, elhalsz! Mi ez a húzakodás? Billy elvette az egyik képemet. Apu, a Gyuti szerelmes a Rudolf Valentinoval. Mindjárt kapsz egy pofont. Na, szervusztok, gyerekek. Szervusztok. Béluskám, meg kell mondanom, én küldtem el Muraihoz, csak jót akartam. Béluskám, azt hittem segíteni fog.
Kérem szépen, ez a Murai méltóságos úr autója? Nem, az a másik. Fene egye meg magát. Mit akar az úr azzal a szavóra? A galamboknak a kenyeret. Azt mindenki mondhassa. Jó lesz vigyázni. Már egy jó órája figyelem. Biztos úr. Az szakállam. Ugye tudnék az állámforkat szakállam. A hullámfürdőben! Kedves barátom! Hidd el, én nem akartam neked kellemetlenséget okozni! Én nem is olvastam azt az idézet! Milyen csatait voltak? Tényleg én teljesen készen kaptam az egész interpellációt. Hát kezét csókolom, méltóságnak asszony! Kezét csókolom! Gratulálok! Hiába, barátom! De ez a politika! De emlékszel, együtt tanultuk. Julius Cézár politikából a saját fiát is leszújta. Ne ijedj meg!
Rendbe hozzuk! Tudod mit te? Gyere fel egyszer hozzám a parlamentbe! A reláció fürdőbe! A női napozóba! Vagy még mindig olyan szégyellős vagy? Nem a kópé! Szent életű vasfadék! Csak a filekor vagy! Béla! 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 Jobban vagy, öregem? Mondhatom, jól rám ijesztettél. Görcsöt kaptál? Nem tudok úszni. Óriási! Nem tud úszni! Nem tud úszni, és a hullámból ökörödni! Óriási! Na, ígyunk erre a nagy ilyeségre! Bocsánat. Nyúl Béla vagy. Ja igen, bocsássatok meg! A legjobb barátom, osztálytársam. Anna Mária Anetta, a Loven művésznője. Magának Mici. Na, gyere ide! Egészségetekre! Azt a kis vöröset nézed? Jó kis dögni? Tessék, parancsolj! De Béci, ajánlok én neked valamit. Hagyd a fenébe ezt az éheny kórház tanácsát. Én akármelyik vállalatomnál szívesen elhelyezlek. Amikor akarod. Van itt minden. Kiviteli üzlet, sajtgyár, temetkezési vállalat, sziroktenyésztő, hősök album, amit akarsz. Na? De én tanár szeretnék maradni, méltóságos uram. Árpi? Neked csak Árpi. Mondtam már. Hát láttál valaha ilyen idealistát, mi? Jelzem mindig ilyen volt. Világ életében ilyen volt. Csilió! Sok lesz, méltós. Árpi. Szó sincs róla, hogy is ne. 23 évi távollét után végre találkozunk, és még csak ne is koccintsunk. Lehúzni? Na, jól érzed már magad? Igen. Olyan jó ez a zene. Miért nem táncolunk? Jöjjön, tanár úr, lötyögjünk egyet! Azok voltak a szép idők. Te Béci, emlékszel még a Pál pusztaira? Tőlük ő volt az osztályfőnökünk. Egyszer elfűrészeltem a szék lábait, és ő azt hitte, hogy te voltál. És téged büntetett meg. És te nem árultál el engem. Mindig ő volt a legjobb barátom. Bécikém, Béci! Evviva! E dolce! Ah, signor Murai, come sta? Mille grazie, eccellenza. Molto bene. Ma sapete, questa Budapest è un luogo meraviglioso. Va bene. Na, hova hoztalak? A Duce.
Öcsénál ismertem meg őket. Mind kitűnő, kiváló fasiszta. Minden mocsarat lecsapolnak. Itt az ideje, hogy végre mi is lecsapoljuk a mocsarainkat. Igaz? Le kell csapolni. Ha van mocsár. Evviva il duce! Evviva! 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 Bravo! Bravo! Bravissimo! Bravo! Torcolezza, Giovinezza, primavera di bellezza. Dai arriva, a kis madár dalolt az ágon, mikor felém repült a páron. Torka lesz kép, nem lehet, hogy nem lehet. A kis madár Az én babám ment fekete lő, a szeme fénylő, fekete kő, fekete hajú, fekete fajú, ha földig boldog lehet a lepedő. Fekete sorból Dobbiamo informarle il duce! Sentite! Ne ricorderete ancora? Piros, mint a szája, az a nőt viszája, az én is fekete babám. Jézus, micsoda diplomáciai bonyodalom. Ne jegyetek meg, Csilló! Fekete gyöngysorú van a nyakán, fekete testén sok a banan, piros, mint Hughes a szája, mortánsz a tűrű szája, az én is fekete babám. Ki az? Nyisd ki! Rezsőkém, éjszaka van. Nyisd ki! Itthon van az uram, ne kiabálj! Ki van itt nálad? Itt senki. Rezsőkém, mit akarsz? Rezsőkém, ne izé... Kérem! Milyen jogcímen merészel ön?
lesz baj, Árpikám? Rá se rács majdnem. Minden csoda 3 napig tart. Aztán a Marius sem károg róla többet. Majd holnap szólok a miniszternek, hogy ne szamálkodjanak. Különben is kánikula van, a kutya se törődik ilyesmivel. Csókold meg a legjobb barátomat! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Van itt valaki? Tessék. Kérem szépen, útba tudna igazítani, merre jutunk legközelebb a Pokoltornác utcába. Persze, hogy ne kérem, én is éppen arra megyek, jöjjenek velem. Honnan jönnek? Pomázról. Ma kezdik osztani a hadisegélyt, reggel 8-kor. Elsők szeretnék lenni. Érdekes, ugyanazok a kitüntetései, mint az enyémek. A nagy ezüstöt hol kapta? A gorlicei áttörésnél. Érdekes. Én is ott sebesültem meg 15 májusában. Akkor. Én is akkor. Május 18-án hajnalban lőtték ki a szememet. Nézzék csak! Menjenek csak egyenesen tovább. És a kistérnél forduljanak balra. Ne sírj, Erzsike. Meglátod, nem lesz semmi baj. Őszintén szólva, nem szeretnék annak a fickónak a bőrében lenni, aki kinyomtatta ezt a fölmedvényt. Biztosan valami buzgós tréber lehet. Gondolod, hogy nem ő volt? Ugyan. Szerintem nem is tud róla. Visszaéltek a nevével. Tudod, hogy van ez?
Gyerekek, ne nyalakodjatok annyit. Nem tudtok ebédelni. Dehogy is nem. Na, hagyj a kisebbeknek is. Hová mész, Béla? Megkeresem urait. Még egyszer beszélek vele. Édes szépek ezek az izék. Na hát olyan szép vagy, apu, olyan ünnepélyes. Na ugye? Ohó, elégetted Erzsike. Ja. Tudjátok, az igazi szakács hogyan süti a palacsintát? Hogyan? Én láttam egyszer. Mutasd meg, apu. Na jó, vagy csak ide, Erzsike. Az ember beleteszi a zsírt, aztán a tésztát. Nem nagy dolog. Bátorság kérdése az egész. Most pár másodpercig sülni hagyjuk, és mikor az egyik fele megsült, akkor hopp, feldobjuk. És már sül is a másik fele. Na hát, milyen ügyes vagy, apu? Na, szervusztok, gyerekek. Szervusz, Erzsike. Vigyázz magadra, Béla. Jó, jó, hát ebédre itthon vagyok. Csinálj egy pár kakaósat is, mert azt a Piri nagyon szereti. Na, szervusztok. Mondom neki, Aranka drágám, egy vérbeli házvezetőnő ehhez is ért ám. És tréfából ráütöttem a fenekére. Nézzük csak! Még a plastiket is kiraktam. Mázsák úr, fizetni! Tessék parancsolni, monsieur. 3 korsó, 1,50. Jó napot kívánok, igazgatók, van szerencsét. Na, tanár úr! Józsi, kabátomat, kalapomat. Oda megyünk! Oda. Hogy is jön Hannibal. Jó napot kívánok, tanár úr! Atala Béri, készülsz a pótvizsgára? Igen, és tanár úr, kérem, épp tegnap vettem át Epidonandat. Jól van, de csak szorgalmasan. Jó napot kívánok, tanár úr! Te! Ez oda megy. Alá szolgálja, igazgató úr! Magyarország! Mellékoztam a kicsimakó. Magyarország! Salperec, salperec. Frissen, Bármás ide jönnek a leüt, akkor van egy kocsi verseny. Friss salperec, salperec. Friss salperec. Frissen, Tanár úr! Jó napot, tanár úr! Jó napot! Csak azt akarom mondani, hogy nálam azért kapnak ám hitelt. Köszönöm, Gébics úr. Maga nagyon kedves. Pardon. Bemutatom a kis ismerősömet, Gittácska, Nyúl tanár úr. Jó napot, tanár úr! Hát, a viszontlátásra. Jó, lázálna. friss salperec, salperec. Bocsánat, uram, megmondanám, merre van az amfiteátrum? Tessék itt jobbra fordulni, elmenni a 3. sarokig, ott balra, aztán már meglátja. Ha, köszönöm. Nagy hesz lesz, mi?
Hát, nagy. Első gondolatom, melyet ki kell kiáltanom a világnak, az, hogy mi, a Töhötön Vérszövetségben testvérekké összeforrott fiatalok az idők végtelenségéig őrködünk fajunk tisztaságán, elköltsünk ősi patináján, izzó hazafiságunk vesztalánkjával, tüzes ércbetűkkel vésünk a történelem egére, hogy él még a magyarok istene! A jelszavakkora lejárt, a testet öltött, hússel véré izmosodott, fajvédelemé a jelen és a jövő. A gyakorlati fajvédelem útján pedig az első lépés, hogy leszámoljunk a nyúlvélákkal, a keresztény nemzeti erkölcs talajtökevén megcsáló, alattomos kis patkányokkal és minden szövetségesükkel. Le a forradalmi úszítókkal, akik tisztesség állarcát öltve magukra, szóban és írásban mételjezik fiatalságunkat. Én élére akarok állni ennek a nagyszerű mozgalomnak, mely hivatva lesz leradírozni a közélet porondjáról mindazokat, akik nem fogadják el távhorizontú, széles dimenziójú meglátásainkat. Ide jön ez a marha. Mit akar ez? Urai méltóságos úr! Tegnap nem ezt ígérted nekem? Mi ez, kérem? Ez provokáció! Ez nyúlféla, a Júdás, az uszító forradalmát!
Vigyázzatok! A magyar jövő a Töhötön szövetségé, mert erős, és mert tudja, mit akar. Ezért rettegnek tőlünk ellenségeink. Éljen a Töhötön! Mit akarsz mondani? Én jó akaratúnak figyelmeztetlek. Gondold meg jól, mit beszélsz. 4 gyereked van. Átadom a szót Nyúl Bélának! Kérem, én Nyúl Béla vagyok, felfüggesztett középiskolai latin tanár. Én írtam, kérem, egy értekezést, amelyben Hannibal halálát egy kartágói forradalommal hoztam összefüggésbe. Bajtársak! Nyugalom! Hallgassuk végig a vádlottat! Én belátom, kérem, hogy tévedtem. Tévedtem, mert Hannibalt nem sodorhatta el a forradalom. Mert Hannibal hazaszeretetének vesztalángja, tiszta erkölcsének ősi patinája éberen őrködött a kartágói ifjúság nemzeti és keresztényi erkölcsein. Mert Hannibal, a nagy fajvédő, Pún hadvezér példája arra tanít bennünket, A lófőtestvér mosolyog. hogy legyünk mindig talpig gerincesek, hajthatatlanok és meg nem alkuvók. Mert Kartágó talajgyökere a faj tisztasága volt. Ahogy azt Murai méltóságos úr nálam sokkal ékes szólóbban elmondotta. És Hannibal ebbe a gyökérbe kapaszkodva írta a történelem egére lángbetűkkel: él még a magyarok istene! Éljen Nyúl tanár úr! Ez az! Ha ez a Hannibal élne, köztünk volna a helye! Éljen Nyúl! Éljen Hannibal!